Behívlak. Jó, Utánunk. Gyerek, már itt van! Tudom, én már itt voltam. Én már itt voltam, Kornél, nagyon jó. Gyere, adjunk neki! Gyere, megmutatom! Menjünk a máshoz! Ez kurva magasán, bassz meg! Azt figyelj! Gyerünk, küldjünk! Már? Gyere! Lefér! Erről veszek egy videót. Én azt csinálom. Gyere, Anikó néni! Gyere már, Kornél! Anikó néni, rosszul vagyok! De még magasám? Rosszul vagyok! Mondjál, hogy hagyj még te! Tudod hányas ez? 200-as. 200. Jó napot! Rosszul vagy. Én nem. Én már voltam fenn. A legtetején az nagyon jó. Ez elnyomeletes! 200. Ja. Nem hiszed el? Nézd meg már mekkora. Több mint 100. Nézd ki. Nézd ki. Nézd le. Innen lejtelem a tablettet. Megyek! Én lenézhetek, már nincsen tériszonyom. Nekem se. Én már voltam fel a legtetején. Onnan te itt most Hallod, a Lili se füllet, a Lili se. Lili! Aha. Ő is itt ment fel. Az meg már fáradunk. Én nem. Én nem. Én nem merek menni. Ne doboljatok! A Danitól mozog a királyt. Ez nagyon pici. Nem arra van tervezve, hogy trampolják. Ez a 30 emeletes? Ez Jó lenne, most Ez nem is 200 emeletes. Miért a másik az 100, aztán még annyi sem volt. Sehol vagy 200 emeletes. Meg jobb. Azt a roha! Nagyon pici. Ez nagy. Ez nagy. Ez 7 emeletes. Kurva szép. Magasabb volt egy régi, nem olyan régi, pár éves fakilánytó, ez sokkal Ez 7 emeletes. Hol az Anikó néni! Nagyon pici vagy! Nagyon pici vagy! Basszeg! Majdnem lehetettem. Úgy beleesik darabokot. De pici vagy, Anikó néni! Nézd, ez itt vagyok! Húha. Nézd, ez itt vagyok! Akkor tudok rakni be klasszefemet. Már? Jó, de nem kell, akkor sem. És tényleg találsz. Működik. Olyan pici. Hallod, ez a Kitty. Ez a Kittynek a szemszögje. És működik. Tudom, azt berakom a klasszefemet. Nem kell hozzá ez. Csak ilyen... De lassan megy. De hat kulancva. Én félek! A Gyuri fél! De nem fogunk kiesni, mert ebből mi nem tudunk. Valahogy én sárkányrepülős leszek, és ennél magasabbról fogok leugrálni. Figyeld ezt a háromszög alakú házat. Onnan jöttünk el idáig. Ott a izé a popnál. Aha, Cső, Zoé! Daréka szépen nem megy. Már? Én addig azért. Hát, Igen, nehéz az élet. azó. Nézd az árnyékát. Minek? Ennek. Aha. Ola, nézzek olyan! Nézzek! Szemszáj. Aha, azt mondom, nézd meg! Ilyen, úgy aki sírni akar. Laci bácsi, az olyan, mintha sírna, az a, látod ott? Hát itt ez a, ugye?
Igen, ugye? Szomorú a szája és a szeme is. Dani, gyere! Hallgatom ledobom. Hallgatom ma. Állomására. Gyere, hogy mutassak valamit, gyere! Nem azt akartam. Wow!